Isten, hálát adunk azért, hogy a gyász fájdalmában téged szólíthatunk meg, a te segítségedet és vigasztalásodat kérjük. Uram, te látod a mi szívünknek a állapotát, fájdalmainkat, érzéseinket, gondolatainkat. De szeretnénk azt, hogy szent lelked terelgesse a te irányodba, a földin túl látni a mennyeit, a múlandón túl látni az örökkévalót, és azt, ami elmúlik, tudjuk, hogy az itt marad, de lelkünk, amely örök, az megtér teremtőnkhöz. Hálát adunk azért, hogy a te ígéd is örök. Kérünk téged, hogy örökkévaló ígéddel szólj hozzánk. Imádkozunk vigasztalásért, útmutatásért, bátorításért. Tedd azt velünk, amire szükségünk van. Amen. Kérjük az énekkar szolgálatát. Felolvasni, mielőtt ismertetném Kis Csaba testvérünk rövid életrajzát. Péter apostol első levelének első részéből, a 22. vers utolsó részéből olvasok. Egymást tiszta szívből buzgón szeressétek, mint akik újonnan születtetek nem romlandómatból, de romolhatatlanból, Istennek igéje által, amely él és megmarad örökké. Mert minden test olyan, mint a fű, és az embernek minden dicsősége olyan, mint a fűvirága. Megszárad a fű, és virága elhull, de az Úr beszéde megmarad örökké. Amen. Kis Csaba testvérünk 1961. november 25-én született, a kis család 4. gyermekeként. Szülei Ferenc és Borbála istenfélelemben nevelték, így fiatalon elfogadta az Úr Jézus személyes megváltójának. Még abban az évben, 1979. augusztus 5-én bemerítkezett, ikertestvérével, Barnával és húgával, Mártával együtt, vállalva nyilvánosan hitének megvallását. 1985. május 1-én kötött házasságot Őtös Ibolyával, akivel 39 évet éltek egyetértésben és szeretetben. Házasságukat Isten 2 gyermekkel ajándékozta meg. Úgy ismertük Csaba testvért a közösségben, mint hűséges szolgálattevő, aki évtizedekkel át szolgált a zenekarban, az énekkarban, de kivette részét a fizikai munkákban is, az imaház, valamint a pásztorlakás körüli, különösen a vasmunkálatokban. Áldott emlékét őrizzük, és fájó szívvel búcsúzunk ezen alkalommal. Felesége Ibolya, leánya Tünde, neje Titusz, fia Szilárd, neje Karola, unokái Armand, Kevin és Teofil. Búcsúznak testvérei Ferenc, Bormála, Márta,
és Tibor és családjai, sógorai és sógornői. Búcsúzik a nagykorúi baptista gyülekezet, búcsúznak az utcabeliek, a barátok, az ismerősök, a viszontlátás reményében. Búcsúzunk, akik szeretetünket kifejezve eljöttünk erre a Isten tiszteletre, hogy együtt sírunk a sírokkal. Nem sokkal testvérünk elköltözés előtt kapta fia Szilárd ezt az ígét, mint egy útmutatást, vigasztalást is, Máté evangélium a 24. rész 32. és 33. versét. A fügefáról vegyétek a példát. Amikor az ága már zsendül és levelet hajt, tudjátok, hogy közel van a nyár. Így ti is, mikor mindezt látjátok, vegyétek tudomásul, hogy közel van ő, az ajtó előtt áll. Amen. Kérjük újból az énekkar szolgálatát, majd azután Töltős János lelkipásztornak az ige szolgálata lesz. Hallgassuk meg Istenünk drága igéjét a Jobb könyve 16. részéből, a 22-23-as verset, valamint a 19. részből a 25-ös és 26-os verset találhatunk, hogy megtiszteljük Istenünk beszédeit. Mert a kiszabott esztendők letelnek, és én útra kelek, és nem térek vissza. Lelkem meghanyattott, napjaim elfogynak, vár rám a sír. Mert én tudom, hogy az én megváltóm él, és utoljára az én korom felett megáll, és miután ezt a bőrömet megrágják, testem nélkül látom meg az Istent.
helyet foglalhatnak. Kedves gyászoló család, kedves gyülekezet, mélyen meghatódva vesszük körül drága testvérünk koporsóját egy átisten tisztelet alkalmával. Hálát adunk Istennek ezért az alkalmatos időért, hogy úgy rendelte, hogy ilyen szép számban megjelenhettünk a családi kör, a részvét nyilvánító gyülekezet és szolgáló testvérek, amikor megállhatunk egy pillanatra rohanó világunkban, és elcsendesedve gondolhatunk még inkább az örökké valóságra. De amikor Ibolyától megkaptam azt az üzenetet, hogy egy rövid igei üzenetet mondja, ez az ige jutott a szívemhez közel, hogy a kiszabott esztendők eltelnek, és én útra kelek. Hát még nem is olyan túl rég volt, amikor Névai Tőtős Bálint koporsóját vettük körül. Akkor is pont úgy fogadott minket Ibolya a nyitott koporsó előtt, és adatot a gyászból, a nehézségekből gazdagon, ami drága testvéreinknek. Hát a jó atya vigasztalását, megerősítését kérjük ezekben a nehéz percekben, mint ahogy az előbbiekben is, amíg mindezt végig tudtátok csinálni hűségesen, isteni módon, isteni hozzáállással, jó hozzáállással. Mit mondhatnánk mást, mint hogy arcra borulva, leborulva, vagy lélekben most mélyen meghajolva adjunk igazat Teremtőnknek, Alkotónknak, és hajoljunk meg mindenható akarata előtt, amikor ő kiszámította mindegyikünk életútját, és az esztendők, hónapok, hetek, napok, percek eltelnek, és útra kell kelni. Isten indítja el szívünk dobogását, és ő kódolta be, meddig működhet ez a szív. A kiszabott esztendők eltelnek. Isten az, aki kiszabja esztendeinket. A Biblia mondja is, hogy 70 vagy 80 esztendő, másoknak még több is adatik, másoknak valamennyivel kevesebb, vagy sokkal kevesebb, és mi is azt mondjuk, hogy Csaba testvérünk is fiatalon kelt útra, és mennie kellett. Valóban a kiszabott esztendők eltelését azonban be kell várnunk. Van a gyönyörű ének, hogy én úgy várok egy napot, mikor koronát kapok. De nem lehet hamarabb menni, mint ahogy Isten ezt meghatározta. Visszaemléktem, megtérésem után nem túl sokkal fiatalabb bátyámmal az erdőn dolgoztunk, a Rézhegységben, és azelőtt nem sokkal tértem meg Istenhez. Annyira betöltött Isten jelenléte egy-egy pillanatban, és egész napon át azt a szép éneket énekeltem. Nem soká jöjj a hír nékem,
jöjj haza, édes gyermekem. És akkor nem tudtam fölmérni, hogy hát nem lehet ilyen hamar. Noha az első szeretet tüzétől, vágyától vágytam volna már is ott lenni Jézussal. És elmondtam bátyámnak, hogy mit érzek a szívembe. Hogy én annyira bizonyos vagyok, hogy Isten megbocsájtotta a bűneimet, mint ahogy itt ülök most ezen a facsomón. És úgy volt, de nem lehetett elmenni, hanem végig kellett vonulni az életen. És azóta sokszor elénekeltem ezt a szép éneket. Valóban igaz az, hogy nem lehet hamarabb menni, mint ahogy Isten ezt elrendelte. Itt megemlíteném, mint ahogy keresztény köreinkben igaz, hogy nem szabad véget vetni az életnek, hanem ahol Istennek szabta a határt, vagy nem szabad választani, alkalmazni a kegyes halált, napjainkban igyekeznek sokfele. Jobb nagy szenvedéseken vonult át, egyedül maradt, de bevárta Isten. A kiszabott esztendőket nem lehet túlhaladni sem. Nem csupán, hogy nem mehetünk hamarabb, de nem lehet maradni sem, amikor hívnak. Mondotta egy nagy fejedelem halála pillanatában, elrendelte, hogy milliókat egy percért, de nem tudtak segíteni az orvosok. Nem lehet túlhaladni sem. A kiszabott esztendők eltelnek, vagy a Károlyi fordításunk mondja, letelnek, és én elmegyek. Gyermekkoromban nem messze laktunk a temetőtől. Édesanyám akkor már nagyon beteg volt, nem sokat tudott mesélni, beszélni Jézusról, feltámadásról, valamennyit igen. De kicsin létemre azt gondoltam, hogy a feltámadás itt történt meg. Itt van a temető nem messze, és jöttem ki a temetőbe, és ott nem találtam olyan sírt. Azt gondoltam, hogy az lehet, amelyik a legszebben be van kerítve. Vannak olyan síremlékek, de hát nem úgy volt. Majd nem sokára megtudtam már az első aranymondásnál, amit megtanítottak bátyáim, édesanyám, hogy én vagyok a feltámadás és az élet, aki hisz én bennem, ha meghal is él. Kicsi volt még a látás, a látókör, vagy ahogy kicsit nőttem, elvittek szüleim a Szüretre, a Diós hegységbe, ott volt szőlő, és amikor nem vették észre, mentem feljebb a járásokban, egy kicsit még feljebb, de azt gondoltam, hogy ott megy le az ég, ott van. És egy nagy parton is fel kellett mászni, felmásztam, hogy lássam, hol megy le az ég. Hát felmásztam, de még arrébb volt, meg még arrébb, és akkor gondoltam, hogy vissza kell térni, mert ez nem lesz jó, nem találom. Hát így van a látókörünk. Ez gyerekes felfogás, látókör, de megmondanám, hogy az űrhajósok se tudnak sokkal többet, mert mikor elmentek odáig, hát ott még nincsen a vég, még más univerzumok is vannak, és még nem jártak a végére. De Isten igéje csodálatos. Feltárja előttünk az igazságokat, az életet, az utat,
A kiszabott esztendők után útra kelek. Milyen útra? Olyan útra, ahonnan nem lehet visszatérni. Azt mondja igénk, hogy útra kelek, és nem térek vissza. És milyen boldogság lenne a kedves családnak, vagy az unokáknak, vagy a legkisebbnek már majd, ha el tudja fogni, ha még visszatérhetne. De nem lehet, már nem térek vissza, azt mondja az ige. Útra kelek, és nem térek vissza, nem lehet visszatérni. Olyan útra, amely néhány pillanatig tart csupán, és olyan hálás szívvel tudtuk nyugtázni, hogy kedves gyermekei ott voltak mellette, és valóban a pillanatokat meg tudták ragadni, hogy imádsággal tudják elbocsájtani az útra, amelyről nem térhet vissza. Olyan útra, amely néhány pillanatig tart, és nem térhet vissza, és nem térünk vissza, amikor az Úr bennünket megszólít. Dicsőséges idők, amikor feltárul ez az út. Azt mondja igény, hogy azon pillanatban örök részünket látjuk meg, amikor innen távolunk. Lukács evangélium a 16. része erről tesz bizonyságot, hogy az Úr gazdag a pokolban nyitotta fel szemeit, Lázár pedig az angyalok serege által vitetett a dicsőségbe. Azon pillanatban megláthatták örök részüket. Olyan ez az út, amelyen még nem jártunk, vagy nem jártál, mert egyetlen út, amikor Isten megszólít és menned kell. Olyan út, ahova nem mehet más helyetted, neked kell menned. Nem mehetett más ő helyette. A kiszabott esztendők után a legfontosabb, hogyan kelek útra. Az áldás az, ha mondhatjuk, hogy készen, megtért szívvel, békességben és reménységben kelhetek útra. Vagy munkám végeztével, ahogy az ének mondja, munkám végeztével majd a titkok vizén átkelek. Az a vágyam, hogy ő mondja, munkádat jól végezted. Itt láttam Erdőszentgyörgyön, amikor Nagyfaluból a 13 tagú csoport megérkezett az imaház építéshez. Szilágyi Benedek Tibor testvérünk vezetésével. Egyszer csak azt látom, hogy ott van Csaba Tiborral kerítést készítenek, és 2 nap alatt, nem is tudom mennyi idő volt, elkészült a kerítés körbe Erdőszentgyörgyön az imaház építésnél, és ott lehetett őt látni, amikor munkáját még jól tudta végezni, és végezte. Azokért mind Istené legyen a tisztelet, a dicsőség, a felmagasztalás. Munkánk végeztével jó útra kelni, és hogyha minden nap végezzük ezt a munkát, mert boldog az a szolga, kit az ő ura, mikor hazajön, munkában talál, ilyen munkában talál.
Hangsúlyt fektetnénk erre a szép munkára, különösen Jézusról bizonyságot tenni. Hát nem túl könnyű embertársainknak beszélni Jézusról, mert ez a legnagyobb munka, hinni Krisztusban, üdvösségünkre, bűneink bocsánatában, és embereket vezetni Jézushoz. És azért igyekezünk idős napjainkban is, feleségemmel együtt egy idősek otthonában szolgálni Istennek 2 hetente, mert szívesen meghallgatnak, de mi meg szívesen elmondjuk az evangéliumot minden alkalommal, és Isten mindig megerősíti feleségem hangját, hogy tudja elénekelni, vezetni őket is az éneklésben, elvégezni a munkát. Úgy tűnik, hogy itt mintha derékba tört volna a munka végezése. Istenünk jól tudja, hogy miért kellett így történnie. A legfontosabb, amikor a kiszabott esztendők eltelnek, hogy hogyan kelek útra, hogy Jézussal keljek útra. A legfontosabb, hogy Jézussal. Mikor a folyóhoz érek a nap végén, minden bánatomat elhagyom. Valaki fog rám várni a folyó szélén, átvezet engem a Jordánon. Nem egyedül fogok átmenni, megváltom, kész engem vezetni. Ezen a gyász Isten tiszteleten a nagy üzenet, hogy neked is útra kell kelned, mert a kiszabott esztendők elteltét pontosan nem tudjuk és nem tudhatod. És a legnagyobb kérdés, hogy hogyan kelsz útra. És ha el tudnád mondani, hogy Jézussal kelek útra, nem egyedül, Jézussal fogok átmenni a Jordánon. A Szentlélek beírhatja szívedbe e nagy bibliai igazságot. A kiszabott esztendők eltelnek, és én útra kelek az örök dicsőségbe. Jézus az út. Még a mai napon legyen ilyen igazi döntésed, és áldott idő, amikor az esztendők eltelnek, és útra kell kelni. Amen. Amen. Kérjük újból az énekkar szolgálatát, majd azután Halász Ferenc testvér fog költeménnyel szolgálni, majd román nyelven is.
Először elmentek a madarak. Fészkek, madarak üresen mögöttünk. A levegő ég megfont cseregni. Ugye, csak tavaszi. Azután elmentek a levelek, és színtelen és sötét lett az erdő. És kószaszélben kezdett ideregni, ugye, csak tavaszi. Azután a virágok mentek el. Most koszorúba kötik az utolsót. Elborítani séfolnod, és koporsod. Ugye, csak tavaszi. Akkor majd újra kicsereg az égbolt, és kizöldül az erdő, és meleg lesz. És virág nyílik. Házunk, búcsúzunk, de ugye csak tavaszi. Most még valaki elmegy, aki drága, megy a madarak virágok útján, megy fényesebb és melegebb hazába. Kísérünk valakit. A szeretettől meleg, tiszta hangot nem halljuk többé. Nem látjuk a fénylő szép szent mosolyát. Megyünk és búcsúzunk, de ugye csak tavaszik. Meddig, Uram? És borong, és ködön, és könnyön, és gyászon átpatol a válasz, vigasztaló és csendes ragyogással. Igen, csak tavaszik. Amen. M-a rugat familia să vorbesc în câteva cuvinte și în limba română, ca toți cei care sunteți prezenți, ca să auziți un mesaj din Biblie, din Cuvântul lui Dumnezeu, care să ne mângâie inima. Pe lângă că este o zi foarte frumoasă, pentru noi totuși este tristă. 30 de ani de desparte de un prieten bun cu care am colaborat 30 de ani, l-am cunoscut pe lângă că suntem departe de Nușfalău, stăm lângă orașul Beiuș, dar cu drag am venit de fiecare dată în această comună și în biserica din Nușfalău. Aș vrea să citesc câteva versete din Evanghelia lui Ioan, capitolul 11, din primul verset până în versetul 6 și după aia de la 21 până la 26. Un oarecare Lazar din Betania, satul Mariei și al Martei, sora ei, era bolnav. Maria era aceea care a uns pe Domnul cu mir și l-a șters picioarele cu părul ei, și Lazar cel bolnav era fratele ei. Surorile au trimis la Iisus să-i spună: Doamne, iată că acela pe care îl iubești este bolnav. Dar Iisus, când a auzit vestea aceasta, a zis: boala aceasta nu este spre moartea, ci spre slava lui Dumnezeu, pentru ca Fiul lui Dumnezeu să fie proslăvit prin ea. Și Iisus iubea pe Marta și pe sora ei și pe Lazar. Deci când a auzit că Lazar este bolnav, a mai zăbovit 2 zile în locul acela. În aceste 2 zile Lazar a și murit. Și n-a înțeles probabil nici Marta, nici Maria de ce Iisus nu vine. De multe ori a poposit Domnul Iisus la casa lor, de multe ori a fost zile când s-au bucurat de cuvintele Lui și acum când a fost mare nevoie de Iisus, Iisus era departe, era în alte cetăți sau în alte sate. Au trimis un mesaj și Iisus parcă le-a uitat, n-a venit. A venit mormântarea așa cum este și la noi astăzi și aude în cealaltă zi Marta și Maria că Iisus se apropie. Și atunci când Iisus se apropie, Marta fuge repede ca să întâmpine pe Iisus și cuvintele ei au fost așa. Marta a zis lui Iisus: Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Ce durere! Știau că Domnul Iisus poate vindeca
știau că Domnul Iisus multe minuni a făcut și putea să-l vindece și pe Lazar. Și citim că Marta zice, Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Dar și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu, îți va da Dumnezeu. Ce credință! Da, și acum, ceea ce cer tu, Iisus, de la Dumnezeu, de la tot puternicul poate să dea. Și Iisus i-a răspuns, fratele tău va învia. Noi, cei care suntem aici, credem că răposatul Chișciobii va învia. Părinții noștri care au murit, frații noștri, înainteașii noștri, credem că vor învia. Iisus i-a zis, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Citim tot în Biblie că plata păcatului este moartea. Dar cu toții care suntem aici, am păcătuit odată sau de 2 ori sau de 1000 de ori. Și Domnul Iisus a venit să ne ia păcatele. Nu de mult, maghiarii am sărbătorit moartea și învierea lui Domnul Iisus. Și cu toții credem că Domnul Iisus a înviat din morți și ne poate și pe noi învia, tot așa cum a înviat El. Un prieten de lângă Chișinău, Criș, nu de mult mi-a spus așa, Feri, mă bucur și mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat anul trecut să mă mut în casă. Mulțumesc că încă trăiește soția lângă mine, chiar dacă este foarte bolnavă. Dar dacă cere Dumnezeu, sunt gata chiar mâine să las totul și să plec la El. Și am o singură dorință. Dorința mea este să spun la Domnul Iisus când o să fie un cerut, Iisuse, Tu care ai venit pentru mine, care ai suportat atâtea pentru mine, lasă-mă, te rog, să te mângâi de fața Ta care a fost scuitată, batjocorită și în tot felul, cum scrie Isaia 53, că oamenii când s-au uitat la Iisus atunci când l-au răstignit, nu aveau o față strălucitoare, ci mai degrabă au întors oamenii și au întors spatele spre Iisus, așa arăta. Dar dacă nu este posibil, aș cere să-mi dea mâna în care au fost bătut cuiele, de unde a curs sângele, măcar aia să o sărut, să-i mulțumesc că m-a mântuit și mi-a dat viață veșnică. Un frate dirijor de cor și de fanfară mai mult a lăsat o cântare, în noiembrie a fost un an în Ungaria înainte de a muri. Fratele a știut multe cântări și cu foarte multe cântări învăța corurile, fanfariștii, copiii și toți cei care iubeau pe Iisus. Și această cântare vreau să citesc și să închei. Pentru că cu toții suntem în drum spre o țară. Pe drum înspre țara promisă, spre Canaanul ceresc, lumina ce în suflet mi-a prinsă, mă face ca să grăbesc. Iisus, El de mână mă ia, mă duce în țara sa. Când pașii mi se îngreunează, puterile îmi slăbesc, iar Duhul mi se înfiorează, atunci la Iisus privesc, primesc înzecite puteri, dispar slăbiciuni și dureri. Minunea atunci mi se arată și pacea o regăsesc. Fericirea în suflet mi-e dată când eu cu Iisus trăiesc. Ce sfinte împărtășiri, duioasă în veci fericiri. Să ne ajute Dumnezeu ca cu toții care am auzit cândva Evanghelia sau care am auzit doar astăzi, să deschidem urechile, inimile și să urmăm pe Iisus, că atunci când și noi plecăm, atunci când va veni învierea, atunci când nu fanfariștii din Ușpală sau botiști, ci îngerii Domnului va cânta
cu instrumentele sfinte aduse din ceruri, când va răsuna trâmbița, ca să ne vie pe toți din morți, să ne ducă în țara sa, în raiul ceresc, Ierusalimul nou în care ne-a promis Domnul Isus. Pocăință, credință și sfințenie să ne urmeze de aici încolo pe toți. Amin. Amin. Kérjük az énekkar szolgálatát, majd imával befejezzük itt Isten tiszteletünket. Magyarországon kérjük Timár Béla testvért. Édesatyánk, az Úr Jézus Krisztusban, köszönjük, hogy megszólíthatunk újból tégedet. Köszönjük, hogy megszólíthatunk testvérünknek a koporsójánál. Köszönöm neked az ő életét. Köszönöm neked, hogy őket különös talentumokkal áldottad meg a két keze által. Köszönöm, hogy ezt végezhette az ő életében, és így tehetett bizonyságot másoknak is. Áldalak téged, köszönöm neked, hogy ő már jó helyen van, nálad van, Uram, hiszem, és kérlek, hogy az itt maradottaknak az űrt te töltsd ki az ő szívükbe. Hadd tudnál betölteni önmagaddal, és mind azok, akik még nem ismernek téged. Ez jó temetési alkalom, bizonságtévési alkalom arra, hogy megismerjenek tégedet, mint személyes megváltójukat. Így kérlek, hogy te áld meg Csaba testvéremnek a lelki kapcsolatát odafönt a jó atyával, és kérlek, hogy te így maradj velünk is a te áldásoddal. Köszönöm neked, hogy szeretsz bennünket, és így kísérhetjük utolsó búcsúra őtet ebben a földi létben. Hallgass meg az én közben járó imádságomat az Úr Jézus nevében kérlek. Amen. Amen. Itt ezen a helyen befejeztük az Isten tiszteletet, kimegyünk a
Aici pot, în spatele meu. Nu. Spatele meu o și veni, dar nu e acolo. Örökkévaló, mindenható Istenünk, mennyei jó atyánk, bár megtört szívvel előtted állunk, meghalljuk szíveinket, meghalljuk fejeinket szent színed előtt. Hálásak vagyunk azért, hogy te szeretsz bennünket, és a te szeretetedet sokféleképpen kimutatod a mi számunkra. Köszönjük neked azt, hogy te akkor is Isten vagy, te akkor is megváltónk vagy, akkor is Urunk vagy, amikor ilyen nehéz helyzetben vagyunk, amikor gyászoló család ilyen fájdalmat kell átéljen, és köszönjük, hogy jöhetünk te hozzád, aki adtad az életet mindannyiunknak. Köszönjük neked néha itt Csabi testvérünk életét. Köszönjük mindazt, amit munkáltál benne, általa, és köszönjük azt, amit a családján keresztül is munkáltod. Jó atyánk, reád van szükségünk. Szükségünk van a te jelenlétedre, a te hatalmadra, a te erődre. Erősíts meg minket, különösképpen a gyászoló családok, kedves feleségünk, gyermekeink, unokáink. Kérünk téged, hogy a te vigasztaló ígéddel vigasztalj bennünket, erősíts bennünket. Egyedül te nálad lelünk erőt a következő napokra, ezért hozzád fordulunk, és imádkozunk, hogy áld meg a következő igét is, ami elhangzik itt, hogy valóban erősítsen bennünket, vigasztaljon mindannyiunkat, és megragadjuk a lehetőséget, a mát, amit adsz nekünk,
hogy keressünk téged, hogy szeressünk téged, hogy szolgáljunk neked. Kérjük, Jó Atyánk, az Úr Jézus nevében, hallgass meg könyörgésünket. Amen. Amen. Hallgassuk meg Isten igét úgy, ahogy Pál apostol írta azt a tesszalonikai testvéreknek az első levél 4. részéből, a 13. verstől. Nem akarom tovább, atyám fiai, hogy tudatlanságban legyetek azok felől, akik elaludtak, hogy ne bánkódjatok, mint a többiek, akiknek nincsen reménységük. Mert ha hisszük, hogy Jézus meghalt és feltámadott, azonképpen az Isten is előhozza azokat, akik elaludtak, a Jézus által ővele együtt. Mert azt mondjuk néktek az Úr szavával, hogy mi, akik élünk, akik megmaradunk az Úr eljöveteléig, éppen nem előzzük meg azokat, akik elaludtak. Mert maga az Úr riadóval, arkangyal szózatával és isteni harsonával leszáll az égből, és feltámadnak először, akik meghaltak voltak Krisztusban. Azután mi, akik élünk, akik megmaradunk, elragadtatunk azokkal együtt a felhőkön, az Úr elébe, a levegőbe, és ekképpen mindenkor az Úrral leszünk. Annak okáért vigasztaljátok egymást e beszédekkel. Amen. Megható volt látni ezt a vonuló tömeget, akik annak ellenére, hogy hétköznap van, mégis eljöttünk részvételt nyilvánítani, szeretetünket kifejezni. Mindenekelőtt azért vagyunk itt ezen a temetésen, mert szeretetünket szeretnünk jelezni kedves Csaba testvér felé. Ő olyan ember volt, aki nagyon szerette az embereket. Éppen a fiával beszélgetve, hogy elmélkedtünk meg családtagokkal, soha nem hallottam, hogy valakire panaszkodott volna. Soha nem hallottam, hogy valakire valamilyen rosszat mondott volna. Igyekezett mindenkivel jót tenni, és különösen amikor az év vége felé hallottuk, hogy testvérünk egyre betegebb, akkor egyre több bizonyságot hallottam, akik élvezték testvérünk szeretetét, kezének ügyességét, akár kifúrni valamit, akár megheggeszteni, megjavítani valamit. Testvérünk nagy szeretettel végezte ezt önfeláldozó módon. És valószínű, hogy ilyen sokan vagyunk, ez ennek is köszönhető. Azért vagyunk itt, mert emlékezünk arra is, hogy a mi életünk rövid. Ahogy hallottuk a kápolnánál is, ahogy Tőtős testvér hirdette, hogy életünk esztendei letelnek, elmúlnak, és testvérünk élete is a rövid életűek közé tartozott. Volt olyan, aki azt mondta, hogy eltemetik a fiatalembert. Hát nem mondható fiatalembernek, de egy derűs, munkakész testvér volt még a közelmúltban. Emlékezünk mindannyian életünk rövidségére. Ahogy olvastam is az igében, minden test olyan, mint a fű, és az embernek minden dicsősége olyan, mint a fűvirága. És amikor azt mondja, hogy minden test, akkor kivétel nélkül mindenki beletartozik, még aki több mint 90 évet is él. Aztán eljövünk temetésre azért, mert itt értjük meg az élet értelmét. Bölcs Salamon, a prédikátor 7:3-ban mondja, jobb a szomorúság a nevetésnél, mert az orcának szomorúsága által jobbá lesz a szív. A bölcsnek elméje a siralmas házban van. Aztán azért is itt vagyunk, mert halljuk az evangéliumot, az Isten szeretetéről szóló jó hírt. Ahogy Jézus mondta a János evangélium 5. részének 24. és 25. versében, bizony, bizony mondom néktek, hogy aki az én beszédemet hallja, és hisz annak, aki engem elbocsátott, örök élete van, és nem megy a kárhozatra, hanem által megy a halálból az életre. Bizony, bizony mondom néktek, hogy eljön az idő, és az most vagyon, mikor a halottak hallják az Isten fiainak szavát, és akik hallják, élnek. Az evangélium Isten szavának az üzenete életet ad, örök életet ad számunkra. Megemlékezünk Isten kegyelméről is,
Testvérünk élete vége felé, amikor nyomorúság, fájdalom, többszöri kórházba kerülés, gyógyszeres kezelés, gyengélkedés jellemezte, elmondhatta testvérünk és hozzátartoz, és én magam is, hogy lelkének javára válott ez a nyomorúság. Az Úr testvérünket elkészítette, és úgy hívta magához. Különösen azok, akik közel voltak hozzá, testvérünk életének utolsó percében azzal a meggyőződéssel és azzal a mély békességgel vagy búcsúzhattak el Csaba testvérünktől, hogy az Úr elkészítette. Nem egyedül megy át a Jordánon, hanem Jézussal. És áldott legyen az Úr neve ezért. Ez kegyelem. És ezen a temetésen Isten kegyelmét is hirdetjük, és kegyelmét is látjuk testvérünk életében. És ahogy olvastam az igében, vigasztaljátok egymást e beszédekkel. Pál apostol nem akarja, hogy a tesszalonikai testvérek bizonytalanságban legyenek. Ha nem tudjuk, hogy hol van a gyermekünk, akkor ez egyfajta szorongást eredmény a szülők életében. De ha tudjuk, hogy hol van, meg biztos helyen van, akkor ez egyfajta megbékélést eredményez. A tudatlanság kínos fájdalmat jelent, emésztő bizonytalanságot. Azért mondja Pál apostol, hogy nem akarom, hogy tudatlanságban, emésztő fájdalomban legyen azoknak, akik itt maradnak, mert valaki a szeretük közül előre ment. És háromszor is mondja ebben a rövid íge szakaszban, nem azt mondja, hogy meghaltak, vagy az Úrban haltak meg, ezt is mondhatta volna az apostol, hanem azt mondja, hogy elaludtak. Háromszor is mondja, elaludtak. És amikor valaki egy munkás ember, akár éjszakai nyugovóra tér, vagy délután egy rövid pihenőre, akkor nem aggódnak a szerettek, hogy jaj, mi történt vele, hanem tudják, hogy elaludtak, és ez rövid ideig tart. És abban a reménységben búcsúzunk, hogy Isten fel fogja támasztani. Úgy olvastuk az igében, Isten előhozza azokat, akik elaludtak. És a feltámadás reménysége az, amely vigasztal minden fájdalom és megszomorodás ellenére, ez vigasztal bennünket. Hogy lesz találkozás. Annyira bátorító számomra, mindannyiunk számára, hogy nem csak szeretteinkkel találkozunk, hanem, ahogy mondja Pál apostol, azután mindenkor az Úrral leszünk. Olyan találkozás lesz, amikor előrement hitben élő szeretteinkkel és az Úrral örökké együtt leszünk. Vigasztaljátok egymást e beszédekkel. Amen. Kérjük záró imádságra a Tőtős János testvért. Szerető atyánk, sokadjára jöttünk ki a temetőkertbe, hogy virágot hintsünk, hogy imádkozzunk, hogy igét hallgassunk. Most is itt vagyunk előtte, az elvállás pillanataiban. Imádkozunk, hogy drága igéd vigasztalása legyen gazdagon az özvegyet. A kedves gyermekeken, unokákon, a rokonságon, a gyülekezeten imádkozunk a mennyei bizonyságért, hogy amikor útra kelünk, akkor legyen teljes bizonyosság, hogy az út te vagy, és a dicsőségbe vezet el. Alig néhány pillanat, egy lépés, és már a királyi trón előtt lehetünk. Imádkozunk ezért a szent bizonyosságért. Vigasztaló szent lelked nyugodjon, drága igéd üzenetén, a gyászoló családon, a gyülekezeten, és mindazokon, akik eljöhettünk igéd meghallgatására. Annak pedig, aki véghetetlen bőséggel mindeneket megcselekedhet, feljebb, mint ahogy azt kérni tudnánk, a bennünk munkálkodó erő szerint, annak legyen dicsőség az egyházban,
a Krisztus Jézus által, nemzedékről nemzedékre, örökön örökké. Amen. Amen. Énekkar és a zenekar szolgálata alatt megtörténik.
Amen.